menetlevél. Itt jön be. A menetlevél. Hányra kell menni, Geci? Vagy hogy van most? Itt óra sincs bazd. Itt most semmi nincs. Vagy majd int az ember? Hát gondolom. Igen, itt. Szerintem először állj meg itt, nem? A táblánál. Ez az. E-mail, nem jó se szép. Mehetsz, köcsög. Szép jó napot a kedves úrnak. Hoppá. Kicsit a kocsinak ott a kamerába. Aha. Ott az, vedd be azt. Ja, Szart. Ez becsukom illedelmesen. Itt jön be a menetlevél. Hogy? Geci! Indulj ma! Indulj ma! Meg most lejtő lesz a rajt, mi? Jó. 100, easy left. Csemege csöcsű. Van ennivaló mellett mondtad, csak is csemege csöcsű. Igen. Csemege csöcsű, Geci. Fú, de kész voltál tegnap. Ez pont az Adamovit, se. Opune! Szopone. Most nekünk jöttek volna, Geci, a puff. Kajak. Keci, hallod? Rajtnál tudod, elindultunk, elment keresztbe, és így nézted a tükröt, hogy elvittük a sátra. Csávó ezt csinálta, hogy mi van? A csávó? Igen. Mögötted? Nem itt állt a sportbíró. Tényleg? Elindul rá, ó, mondom, tekerem, mondom, Geci, hova megy ez? El kellett volna minden Gecibe. Megmelegítettem mindent. Persze. Most már jó lett. Idiótácska. Nézem, hogy jó működik. Működik, Geci. Na. Ó, Geci, megjöttem. Na érezzé. És elütnénk őket. Negyvenre megyünk? Nem tudom. 40-re. 40-re? Igen? Köszi. 100. És akkor jobb 33 a vége. Észre megyünk, papika.
Ott a 100, jobb 33. Második guminak még. Még észre megyünk még. Második guminak. Utána 100. 100. Sima bal ki. Majd a sima bal ki, és ott a korlát végénél lesz a bal 33. A korlát végénél a bal 33. És negyedik guminak mész, nagyon hosszú kanyar. Médium lesz. Negyedik guminak, utána 50. Ez a negyedik gumi. Vagy ez. Sima jobb, rajta lesz a bal 3 gumi. Ez itt a bal 3 gumi. Ez itt a bal 3 gumi, rajta jobb 3 mínusz. Ez itt a jobb 3 mínuszos gumi. Jobb 3 mínusz gumi. Hát a 30, sima balon a jobb 3 plusz. Sima balon a jobb 3 gumi. Jó. Bal 33. Úthibánál tő. És itt a guminak majd. Itt a guminak is. Jobb 33 lesz utána. Hopp. Itt a jobb 33. Harmadik guminak. Itt a harmadik guminak. Harmadik guminak. Utána 20. 20-ra jobb 3. Itt a jobb 3. Rajta a bal 3. Itt a bal 3. És utána a sima jobb már szék, mert a bal 33 a vége. A bal 33 a vége. Harmadik guminak. Harmadik guminak. Utána 30. És a jobb még gumi mögé. A jobb még gumi mögé 20-ra lassító. Itt 20-ra lassító, 4-es lassító. Itt a 4-es. Jó. Sima jobb hosszú utána. Sima jobb hosszú. Utána sima bal. Sima bal után 30. 30. És a vége a bal 4. Bal 4 gumis. Itt másik aszfalt. Bal 4 gumi, utána 20. A jobb 4 mínusz. Második guminak már fékes. Ez már fékes, mert lent van a bal 3 harmadik guminak. Ez a Danis kanyar. A harmadik guminak. És utána ott a jobb 3. Jobb 3 második guminak. 150. 150. Utána sima bal. Sima bal. Utána 100-ra lassító 4-es. Észre menjünk. Jó, semmi gond, semmi gond. Jó, 100. 100. És itt a jobb 4 hosszú. Itt már a tábla előtt fékezel. A tábla előtt már fékezel majd. Egy kicsit mehet. Innen már majd fékezel. Ott a bal 2-be bemegyünk. Ott a bal 2-be. Észre megyünk. Jó. Sima balki guminok 100. 100. És ott a sima bal kérdőjel. Utána sima bal. Tő. Sima bal tő. És itt a sima jobb kérdőjel. Cél. Jó. Hülye füves állat. Amúgy lehet megállt volna. Nem. Pumpáltam, elengedtem, blokkol, nem mondom.